Ott van a... Jó, hogy ide hívt. Nem, megyek messze. Időben, mint ami indítani a felvételt, hál' Istennek. Kötelet vigyetek! Ahol vannak, azt hozzám miért kitolni. Azt nem tolják onnan ki. Kötelet vigyetek! Azt lement, már onnan nem bírta visszahozni. Fűvön lent volt. Aha. Jó, no, Rolandon nem bírják kiszedni, Geci. Mondd, Kiki, mi van, bazd meg? Kikiny! Ott bokor, meg Szerintem fölment a vizér, van ott van tuskó, Geci. vízbe elhatodott a slinkkel, amikor még vízes volt az árnyékra. És láttad is? Helyes. Mi? Az nem fog kijönni. Állítsa. Tudod, az úgy... Hallod? Tata, meddig szenvedtél? Itt a havering, nem? Kanyar, mint sátán, a dobó. Mint Tatabánya, mint tudod? Az a baj, az meg, hogy annyira szembefény van, Ja. hogy nem érvényes. Már ki nem ülj a seggére. Ülj a seggére, bazd meg! Az a szar még mindig durva. Azt ma is robban kéz, ennyi. Megfőzte a motort, nesze neked! Ott vissza! Majd a le kell tolni. Ide fogják nyolni. Gyertek, Ori! Felrobbant a motor. Ez a sötétzöld angol rendszámos mizé. Angol rendszer nem sokáig ment. Kriszti! Kriszti! Ide. Rakják be a kocsiba! Rakják be a kocsiba! Hát ide tolják be, azt itt ide el kell tolni. Jó, picit is állj odébb. Pakolj ezt. Ja. Döfön a faszomba. De toljátok még beljebb, mert ne legyen kint. Felrobbant a hű. Aha. Nem pörgettétek ezt. Most szétrobbant a hűtő. Vagy a cső. Lelőtte a csövet? De toljátok beljebb, hallom? Jön a víz! Hát olyan túlják beljebb az a vicc, hogy ez elején.